Sziasztok, én pedig ilyen Kocka vagyok, és ez pedig egy ilyen Modern Life Party szerver bemutató. Második rész. Na, ott hagytuk abba, hogy a vontatás. Na, ha lefullad az egyik kocsi, ugye kifogy a benzin, akkor oda mentek elé, és akkor felvontat. És le is tud fulladni a kocsi, szóval ez is benne van, szóval ez egy nagyon jó szerver. Hát igen, benne van, hogy lecsatlakozik. Na, és akkor ide jöttek, időről hát jó van, akkor most vágok egyet. Hát nem tudom, hogy fogjuk-e folytatni ezt a videót. Hát lehet, hogy egy másik szeron. Na, majd hívlak titeket. Majd hívlak, ha lesz változás titeket.